Sziasztok! Én Dani vagyok, és Simon nincs itt velem. Kommentben neveket szeretnék, és csinálok egy nyereményjátékot. Mit tudom én most? 5-e van, karácsonykor lesz sorsolva. Jó? Addig küldhettek neveket akármire. És majd karácsonykor elmondom, hogy mit lesznek a nyeremények. Oké? Na. Ebben a videóban csak annyit szerettem volna elmondani, a Survivor-t fogom folytatni. Már idén kívül megcsináltam a mob trapet, nagyon jó lett. Most lesznek vlogok is, ennyi a mára, sziasztok!